Üdvillő módon mindenkinek! A Thermal Master megkeresett, hogy lenne kedvem megnézni az új Thor 002-es hőkamerájukat, ami egy minden egyben kézi hőkamera, rengeteg funkcióval ellátva, és hát azt mondtam, hogy nézzük. Egyébként egy kemény dobozban kapjuk az egész mindenséget, tehát egy ilyen praktikus kis hordtáska is. Nézzük meg úgy nagy vonalakban, hogy mit tartalmaz a csomag, és hogy néz ki az eszközünk. Nyissuk is ki a dobozt. Érkezik egy user manual, egy certificate, hogy ez bizony valós adatokat jelenít meg, és természetesen 3 évre is kinyújthatjuk a garanciát. Itt van maga a hőkamera. Ez egy ilyen praktikus foggantyúval ellátott kis valami, hát ezt így stabilan meg tudod tartani. Szép nagy kijelzővel rendelkezik, de a csomagban érkezik még egy USB kábel. A hőkamerát kézbe véve ténylegesen Thor kalapácsára emlékeztet. Aki látta a filmet, az ugye nyilván tudja, hogy miről van szó. Egy masszív kivitelről beszélünk, itt az elején gumírozott, és itt ezen a részen is gumírozott, tehát ha elejted, ez akkor sem fog megsérülni. Van egy állványmenet, tehát egy állványra kitehetjük, és akár folyamatosan rögzíthetünk valamit. Alapesetben riasztást is tud adni a készülék, hogyha elértünk egy bizonyos hőmérsékletet. Ugye itt az elején található meg egyébként a érzékelő, ami egyébként most be van zárva. Most kinyitottam, ő a hőérzékelőnk. Kapunk egy kamerát is, kapunk egy laserpointert és egy LED villanót is. Na de azt mondom, hogy indítsuk be, ha nézzük, hogy mutat. Nincs szükségünk semmilyen kiegészítőre, elindítod, és mindent is tud saját magától. Beépített akkuval rendelkezik. Természetesen ugye a kameránk az most be van zárva. Na most kinyitottam. Tehát itt a hőképet azt már látjuk gyakorlatilag, hogy mi melegebb és mi hidegebb. Na, válasszunk nyelvet akkor. Itt vannak fel, billentjük, jobbra-balra billentjük. Ha lassuk, van angol, orosz, lengyel, német, francia, koreai, portugál, spanyol, magyar. Hoppá! Ha már nyertünk. Beállíthatjuk itt a dátumot, akkor, hogyha egyszer be akarjuk állítani a dátumot, akkor állítsuk be a dátumot. Kérlek szépen, 8. hó van. A lényeg az, hogy már használhatjuk a eszközünket, és láthatjuk, hogy hol mi történik. Tehát velem szemben most egy akkumulátor van. 23-24 fok körül alakul a legmagasabb. Jaj, nem, középen van a 25 fok, bocsánat. Aha, igen. Egyébként itt jobb oldalt tudjuk nézni, hogy 32 és 22 fok között van a mért érték. Nagyon érzékeny egy valami egyébként, maradjunk annyiba, hogy itt azért nincs sumák. Nem egy elmosódott valami. 88%-os töltöttségű az akunk per pillanat. Na de menjünk egyet akkor a menübe. Hát nézzük, hogy nézet módba tudunk itt különböző látható fénybe is tudunk mérni. Van fúzió, amikor egymásra rakja a láthatót és a infravöröst, ugye. Kép a képbe funkció. Itt is egy ilyen összekevert és két spektrumú. Hát én azt mondom egyébként, hogy ez lesz a legmenőbb per pillanat. Na nézzünk, itt a palettából tudunk választani egyébként, hogy milyen színekben jelenjenek meg a dolgok. Ugye lehet fekete-fehér, ugye fehér legyen meleg, fekete legyen meleg, láva, vasvörös, ez az alapbeállítás, ugye, szivárvány, hát mennél pirosabb valami, annál melegebb, tehát ki lehet szűrni azokat a dolgokat, amik melegednek és amik nem melegednek. Szivárványból ugye több is van, fekete-piros. Menjünk egyet a beállításokba.
Első pontunk a mérési paraméterek. Egy jobb klikkel tudok egyébként jobbra menni, és akkor meg tudjuk itt nézni a beállított értékeket. Én most ezt nem akarom elállítani per pillanat. Hőmérséklet mérő fokozat, egyet jobbra megyek, és be tudjuk állítani, hogy milyen tartományban üzemeljen a mérő. Lehet automatikus, és egyébként be lehet állítani, hogy akkor mi -20 és 150 fok között akarunk mérni, de beállíthatjuk ugye 100 és 550 fok közzé is. Nyilván nem akarunk tüzet, meg egyéb ilyen dolgokat méregetni, tehát nekünk akár a -20-150 fok is tökéletes kéne, hogy legyen, mert ugye pontosabb lesz ez a tartomány, úgymond. Vannak ugye riasztásbeállítások, itt be tudunk állítani olyan értékeket, hogy kezdjen el riasztani, hogyha átlépjük ezt a valamit. Például ott hagyunk egy cellát töltődni az asztalon, hogyha átlépte a bizonyos hőmérséklet értéket, akkor elkezd riasztani a készülék. Hogyha nem, akkor csak szépen méregeti. Tehát folyamatosan tud működni a készülék, akár több óra hosszán keresztül is, és adhatunk neki közben tápot is, hogy ne merüljön le. Természetesen lehet fotózni is, így a képek automatikus mentése, akkor ezt be is pipáljuk neki egyébként. Időzíthetjük is egyébként, hogy bizonyos időintervallumba készítsen automatikusan egy-egy fotót, és szépen elmenti az SD kártyára. Izoterma, küszöbérték felett, alatt, hát ugye nagyon sok olyan funkciónk van egyébként, amit nagy valószínűséggel nem biztos, hogy kihasználunk. Valós idejű szuper felbontás, igen, gyakorlatilag alapvetően 256x192 pixeles a hőérzékelőnk. A szuper technológiának köszönhetően ez 512x384 pixelre fog nőni. Videóbeállítások, videó automatikus mentés, hát akkor ezt bekapcsoljuk neki. A csendes rögzítés azt jelenteni egyébként, hogy hangot ne rögzítsen, ugyanis mikrofon is van beépítve a készülékbe. Egység beállításai, hőmérsékleti egység, tehát ki tudjuk választani, hogy Celsiusba, Kelvinbe, Fahrenheitbe szeretnénk, és a távolsági egység méterben van per pillanat. Természetesen van Wi-Fi is, kijelző képernyőn is be tudjuk állítani a dolgokat, hogy pontosan mik jelenjenek meg, és mik nem, tehát amire nincs szükségünk, azt csak kikapcsoljuk. Automatikus kikapcsolás az ugye 20 perc per pillanat, hát én szerintem ez bőség zavara, de ugye beállíthatjuk kire is, és onnantól kezdve folyamatosan fog menni. Adhatunk neki akár tápot is, ugye, mint említettem. És van ugye rendszerbeállítás, itt be tudunk nézni, hogy pontosan milyen modellről van szó, milyen verzió, stb. Ugyebár van itt nekünk az elsütő gombunk, egy klikre fotót készít nekünk, tehát láthatóval is mentette szépen a fotót. Ha kicsit hosszabban nyomom meg, akkor pedig videófelvétel indul el. Na nézzük is akkor, hogy mit látunk itt a műhelyben. Ezért nagyon-nagyon szépen látszik egyébként az ajtó, polc teteje, ami a napsütésnek köszönhetően melegedik egyébként. Látható a hűtőszekrény, hogy a kompresszor oldal az ott melegedik, itt a kezem egyébként. És az is látszik, hogy ide süt a nap, és itt sokkal melegebb, mint ott. Érezhetően tapintásra is egyébként. Egy kicsit jobbra tekintek, akkor látható az egyik inverterem, és a napsütés, az ott a napsütés akar lenni, de felfele száll a hő egyébként. A tető sokkal melegebb a falaknál, hogyha pedig egy kicsit balra tekintek, itt láthatunk egy kellően hideg forrást, ez konkrétan a klíma akar lenni. Na de nézzünk akkor egy kicsit itt balra. Láthatunk egy invertert, ott láthatunk gyakorlatilag egy másik töltésvezérlőt. Itt van az említett akku, ami mindvégig előttünk volt. Maga az akku teljesen hideg, tehát a cellák azok egyáltalán nem melegek. A kijelzők azok viszont picit jobban melegebbnek. A BMS-ek azok pedig ilyen 24 fokosok, tehát ők is egy picivel melegebbek alapvetően. Ott egy monitor, egy inverter, egy töltésvezérlő, és ha a falra nézek, hát ott azért látjuk a dolgokat, hogy a kávéfőző az ugye nem hideg, mert
nem régen üzemelt. A falnak a jobb oldala az teljesen oké. Középen látható, hogy ott valami nagyon melegedik, az az egyik capacity controller, ami rendelkezik balansz funkcióval, de ellenállásokkal meríti ugye a cellát. A fenti ugye nem világít, mert az nem rendelkezik ezzel a funkcióval, illetve nem jól működik benne, hogy ki van kapcsolva. És látható egyébként, hogy a falnak a bal oldala egy hajszállal melegebb egyébként, mint a jobb oldala. Viszont az igazi probléma az ott fent található, méghozzá abba a modulba, ahol a balanszer is van. Tehát ott a cellák gyakorlatilag 27 fok körül alakulnak, ameddig a mellette lévők csak 23 fokosak. De tőle jobbra és balra is melegebb egyébként, mint maga az átlag. Kicsit közelebb jövök egyébként, csak így pontosabb értékeket kapunk. Megváltozik a színskála ilyenkor, amikor közelebb jövök, de itt látható még mindig, hogy 23 fok, és ahogy jövök ide balra, itt még mindig gyakorlatilag a balanszer az, ami kicsit melegedik, és akkor itt már látszik egyébként még az is, hogy pontosan melyik cella az, amelyik nagyon-nagyon melegedik. Tehát ez inspekcióra szorul mindenféleképpen. Tudtam róla egyébként, ide balra tekintve pedig már normálnak mondható. Nyilvánvalóan a tükröződésekkel azért tisztába kell lenni, hogy van, ami tükröződik. De az egyértelműen látszik, hogy ott valami probléma van. Amennyiben neked tetszik ez a hőkamera, és szívesen használnád, akkor lájkold a videót, a videó többi részében pedig elmondom, hogy mit kell tenned ahhoz, hogy esetleg a tiéd legyen ez a példány. A napraforgót nem régen vizsgáltuk meg egyébként hőkamerával, és ugye nem voltak rajta nagyon-nagyon melegedő foltok, annak ellenére, hogy a felső táblában azért van elég sok repedés, ami egyébként arra utalhat, hogy ott bizony nagyon nagy bajok vannak, annak ellenére egyébként jól működik, és nincsenek kiemelkedő hőfoltok rajta. Na de nézzünk meg egy olyan napelemet, ahol van hiba, hogy ki tudja mutatni a kamera, vagy nem, mert tudom, hogy van olyan napelemem, ahol bizony van hibás cella. Nem foglalkoztam vele még eddig, de ott van a cella attól függetlenül. Itt vagyunk fent a tetőn, láthatjuk itt az Astro Energy napelemeket. Azt látjuk, hogy szép egyenletes egyébként. Nyilvánvalóan közelebb kellene menni hozzá, és akkor látnánk azt, hogy teljesen egyformák. Ugye a színpaletta, hogy változik, mint már mondtam, egy kicsit úgy becsaphat bennünket. Na de nézzünk itt egy kicsit lejjebb. Itt konkrétan már nincs sumák. Konkrétan kirajzolódik, hogy melyik cella az, ami sokkal melegebb a többinél. Azért nem mindegy, hogy 42 fokos valami meg 49. Tehát ott láthatjuk magát a cellát, van 55 fokos cellánk is. Tehát ezek már cella hibák konkrétan. Itt vannak azok a napelemek egyébként, amiket még annó 8000 forintért vettünk. Ezek az úgynevezett 180 wattos monokristályos Shaun Solarok. Hát itt azért rendesen világít a hibás cella. 53 fokra is felmelegedik, így ebből a szögből vizsgálva. Itt is megvan a 47. Tehát igazából közel se kell menni, az ott csak a tetőnek a tükröződése. Ha viszont itt az első sort vizslatom, itt van egy csomó jó napelemünk egyébként, ami egyöntetűen szépen melegedik. És amikor lenézek, jújjújjúj, hatalmas cellahibák vannak itt azért, 57 fok. Tehát igazából ezeket a napelemeket ki kéne cserélni, van tartalékom. Úgyhogy ki kell ezt cseréljem, mert ezek rontják a hatásfokot konkrétan. Tehát elég rendesen melegednek. Szabad szemmel ezt nem derített ki technikailag, hogy ilyen hibás cella van a rendszerben. De egy hőkamerával pillanat alatt ki tudod deríteni, hogy minden napelem úgy dolgozik el, hogy kell, vagy van benne ugye hibás cella. Tehát itten tökéletes egyébként ez az oldal. Így pásztázom. És akkor látható, hogy ott van nekünk egy napelemünk, ott van még egy napelemünk, meg a szélső napelem. Tehát 3 darab napelemem van, ami konkrétan cserére szorulna. Nem azt jelenti, hogy el kell dobni a napelemet, és hogy egyáltalán nem működik, csak azt jelenti, hogy így sorba kapcsolva
azért vannak problémák. Tehát itt látszik egyébként, hogy melyik cella mennyire problémás, és egyébként, hogyha itt van nálam egy másik kamera is, ha azzal nézem, tökéletesnek látszik a napelem, tehát egyáltalán nincsen beázás, meg stb. Teljesen tökéletes, viszont van itt egy olyan, ahol van konkrétan beázás is, és ugye ezt már korábban azonosítottam, hogy itt bizony vannak beázások, és annak ellenére itt nincsenek hibák. Ott, ahol nincs beázás, ott meg ugye van hibás cella. Tehát ott az egyik napelem, a harmadik konkrétan, a negyedik és az első. Hát ezeket cserélni kellene a sorból, mert nagyon-nagyon rontja a hatásfokot egyébként. Az összteljesítményt rontja konkrétan. Érkezik egy autó. Hadd lássuk, hogy látszik a hőkamerán. Hát mondhatni tökéletesen. Igaz, hogy csak elsuhant előttünk. Na ugye itt a képfrissítés elég nagy egyébként, tehát elég folyamatos mozgó felvételt tudunk csinálni. Úgyhogy ez egy jó dolog. Ha még mindig hasznosnak találod ezt a hőkamerát, és szeretnéd ezt a példányt megkapni, akkor írj egy hozzászólást, hogy te mire tudnád használni, de szerepeljen a hozzászólásodban mindenféleképpen az, hogy menő ez a hőkamera. A kézikönyvben szerepel, hogy mobil és PC szoftver is rendelkezésre áll. Természetesen a mobilos QR kódot fogom most beolvasni. Tehát nyitok egy szkennert, és gyönyörűségesen oda vezet bennünket, hogy ratingtech.com. Jó, én megnyitom böngészőbe, megbízok benne. Érted, majd én kipróbálom, hogy vírusos lesz a telefon, vagy nem. Thermal Smart. Jó, én letöltöm. Letöltöm mindenképpen. Megnyitom. Menjünk a csomagtelepítőre. Telepítem. Thermal Smart. Na tehát, akkor lássuk, elindítjuk a kamerát. Beléptem a menübe. Oda mentem a Wi-Fi-hez. Most be fogom kapcsolni a Wi-Fi hotspotot. Ugye most akkor minden szépen kilépünk. Azt mondjuk neki, hogy ne legyen mobilnet, legyen csak Wi-Fi. További beállítások. Van nekünk egy valamilyen AP-nk, de a Tor 002-höz kell csatlakozzunk. A jelszó az 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kapcsolódok. Már kér is az IP címet, csatlakoztatva vagyok. Belépek akkor a alkalmazásomba. Ezt azt mondom, hogy új keresés, csatlakozás. Maradunk itt. Teljesen oké. Most ugyanezt látom gyakorlatilag, úgymond egy ilyen tükrözés történt, tehát hogyha most én a kamerán visszalépek, akkor azt látom, amit a kamera mutat per pillanat. Tehát egy vezeték nélküli kijelzővé változott a telefonom, tehát ez a dolog ez nagyon-nagyon menő, viszont mindenki döntse el, hogy neki belefér-e az, hogy ez az alkalmazás a Play Protect szerint nem biztonságos. Ez azért is jó, mert hogyha én most itt csinálok egy felvételt, akkor technikailag egyenesen a telefonomra rögzül a felvétel, és itt szépen tudjuk nézegetni itt a dolgokat, hogy mi történik, mi nem történik. Ez nekem nagyon tetszik ez a dolog. Természetesen ott továbbra is világít minden, mert semmi se történt azóta se. Na de most egyenlőre itt a hőkamerával foglalkozok. Szóval így akár állványra is lehet tenni a hőkamerát, és szépen telefonról meg tudjuk nézni vezeték nélküli kijelzővel. Közvetlen kapcsolatunk van úgymond vele. Valós idő, meg van a távoli fájlok. Így meg tudjuk nézni egyébként, hogy milyen felvételek vannak a kártyán, és ezt könnyedén át tudjuk húzni akár a telefonra is. Összességében itt egy jó pár napja használom a kamerát, ilyen különböző feladatokra.
hát nézegettem vele ugye dolgokat, egy nagy része benne van egyébként a videóban is. Én úgy gondolom, hogy egy nagyon-nagyon hasznos kis jószág, hogyha van egy ilyenet. Egyébként, hogyha tetszik ez a példány, akár ezt is megkaphatod, ugye ha végignézted a videókat, akkor még a feltételt is tudod. A másik feltétel az az, hogy ha 1000 like van a videón, akkor kezdjük el kideríteni, hogy kié is lesz majd ez a hőkamera. Ami még nagyon fontos, magyarországi címmel rendelkezzen, mert külföldre nem postázok. Ez nagyon-nagyon fontos. Felőlem lehet postapont is, stb. Vagy esetleg, ha érte jön, csak akkor szánja rá magát a dologra. Comment pickerrel majd meg fogjuk majd keresni, hogy ki lesz az a szerencsés, aki ezt fogja tudni majd használni a mindennapokban. Meg kell még így jegyezzem, hogy semmilyen pénzt nem kaptam a tesztért, tehát ez az én egyéni privát véleményem, és a használat során szűrtem le ezeket a gondolatokat, amit itt a videóba betettem. Egyébként lesz egy link a leírásban, ahonnan megvásárolható a készülék, és lesz hozzá kedvezménykupon is. Az első hozzászólásban is rögzítem majd, hogy könnyedén meg tudjátok találni. És ne feledjétek, like, comment, subscribe. Na, ciao!